lejöttünk ide a Budapest Retro élményközpontba, és hát a rengeteg ismerős tárgy között itt felbukkant egy ilyen kis autóverseny, ami életem egyik legdermesztőbb élményhez kapcsolódik, mert hogy egy karácsony előtt én ezt kaptam meg a szüleimtől karira, nem tudom, 10 akárhány éves lehettem, és olyan sok dolgot nem kaptam így évente, ez egy nagy durranásnak számított, viszont én ezt a nagy durranást, hát megkerestem még szenteste előtt, tehát hogy nem bírtam ki, és ugyanazt csináltam, amit szerintem nagyon sokan csináltak gyerekkorukban, hogy elkezdtem kutakodni a lakásban, hát ha már ott van valahol az én karácsonyi ajándékom, és ott is volt. Elővettem, és hát nem csak én voltam ott, hanem a macska is. Hát én és a macska elkezdtünk vele játszani. Annyit kell tudni a játékról, hogy itt két ilyen rugó fut egymás mellett párhuzamosan, és gyakorlatilag nem egy igazi autóversenyről van szó, mert hogy az autók közül senki nem győz, az győz, akit egy kicsit előrébb raknak bele ebbe a kis vájadba. És elkezdtem vele játszani, nyomogattam itt ezeket a kis gombokat, ugye mentek az autók egymás mellett, én meg teljesen kész voltam, hogy úristen, mekkora élmény ez. A macska is nézte velem együtt, és neki feltűnt, hogy ez a rugó ez mozog, és addig nézegette, amíg egy lendületes mozdulattal bele nem kapott, és ki nem rántotta a rugót a helyéről. Na, akkor Janika totál összecsinálta magát, és megpróbálta visszatönködni a rugót a helyére, ami sikerült is, utána gyorsan a dobozba visszatettem az egész autóversenyt, és mélyen kussoltam az egész történetről, egészen ugye szentestéig, meg az ajándékbontásig, amikor már mindenki kibontotta az összes ajándékát, csak én nem bontottam ki az én mini autóversenyemet, pedig mindenki arra várt, hogy majd mennyire fogok körülni neki, mert hát azért mégiscsak milyen drága ajándékról van szó, és hogy mindenki azt várta, hogy majd kinyitom a dobozt, és akkor wow, és akkor könnyekkel küszködve elkezdek vele játszogatni. De én nem akartam, és akkor kérdeztek, hogy miért nem akarom kibontani, nem érdekel, nem tetszik, de tetszik, nem érdekel, de hogy nem érdekel, de mondom, hogy vacsora után, és próbáltam meg elodázni ezt a dolgot, mert hogy valószínűleg nem működik majd a játék. Csak addig beszéltek, meg hát most már apám is kezdett egy kicsit, vagy akkor már apám is kezdett egy kicsit erőszakosabbá válni. Egyrészt az elfogyasztott nagy mennyiségű tömény miatt, másrészt meg azért, mert tényleg kíváncsi volt rá, hogy reagál a fia arra, hogy vetnek egy nem tudom, akkor több száz forintosnak számító játékot, nem tudom mennyibe kerülhetett, az biztos, hogy nem volt olcsó, főleg nem a gépkocsi vezetői fizetésből. És a lényeg, hogy megnyomtam a gombot, és működött, és a rémálomból életem egyik legjobb karácsonya sikeredett. Vadon János, köszönjük!